national anthem of Romania. Tehát az, hogy melyik együttes jut be a világ négy legjobb csapata közé. Hogyha a két csapat eddigi teljesítményét nézzük, azért jóval hullámzóbb a románok mutatója. Itt láthatjuk a román együttesnek az összeállítását. 9-es Sorina Tirka az a játékos, aki egyrészt a csapatkapitánya Romániának, másrészt pedig olyan mutatója, olyan eredményei vannak, ami mindenképpen arra készteti az embert, hogy kiemelje őt a román csapatból. Egyébként jelenleg Tirka 5. a góllövő listán, és azért van rengeteg technikai hibája is, például Popának, és neki Popa szintén egy nagyon veszélyes játékos, 20-20 technikai hibájuk van mindkettejüknek, és ez a 11. legtöbb az egész VB mezőnyből. Itt a magyar válogatott összeállítása, megint vannak változások a kezdőben, ahogyan már mondtam, Subasára kezd a kapuban, Márton Gréta visszatér a kezdőbe a bal oldalon, a beállós ezúttal majd Pásztor lesz az elején, és akkor most már menjünk végig az egészen, tehát bal oldalon Márton, a bal átlövő Háfra, Lakatos irányít, beállóban tehát Pásztor, a jobb átlövő Kluiber, jobb szélen pedig Faluvégi lesz majd. Így néz ki a magyar csapat kezdője, ezt találta ki már egyelőre Golovin Vladimir, és ahogyan azt már megszokhatták, csere nem nagyon lesz az elején védekezésről támadásra, rohanás lesz, legalábbis a tervek szerint rohanás lesz, és könnyű gólok, úgyhogy ebből kell kiindulni, és azért a lányoknak is jót tett valószínűleg mégiscsak az a szlovének elleni első félidő, ahol látták és érezték azt, hogy hogyan nem szabad kezdeni mérkőzést, és ez ma valóban azért nem fog beleférni. Van nagyon kellemetlen játékosa még a románoknak, méghozzá beálló pozícióban 13-assal láthatjuk majd Popescut, aki a legtöbb 2 percet harcoltak ki az ellenfelek számára ezen a VB-n, 11-et szám szerint, és 12 7 méterest is befújtak, amikor ellene szabálytalankodtak. Ez a második legjobb mutató a világbajnokságon. Sárga mezben láthatjuk Romániát, zöldben ezúttal a magyar válogatott, és a románok kezdték a találkozót, még a játékvezetőkről két szó. A két urugvái sportás vezeti ezt a mérkőzést is, akárcsak a Magyarország-Norvégia találkozót, onnan kellemes emlékeink lehetnek, reméljük, hogy így lesz ez ma is. Petrus irányít, Popa a jobb átlövő, és most kapja a jobb szélen Badea.
Trka. A bal szélen Mihárt. Popa. Trka. Trka megint felugrik 9-ről, jó a blokk, és beleér Suba is. Több szempontból is jó, hogy ez az első román támadás így fejeződött be. Egyrészt blokkot kapott Trka, másrészt megvan Subának az első védése is, ha a statisztikusok úgy döntenek. Falu végének pedig az első gólja. Ha valahol lehet hiányérzetünk azért ezen a világbajnokságon, az talán faluvégi játéka, vagy akár a konkrét nagybetű szélső játék, mert hogy Márton valóban nem hibázott még a világbajnokságon, de az ő 18/18-as mutatójából rengeteg a lerohanásgól és a klasszikus szélső megmozdulások az előző mérkőzésen kezdtek úgy nagyjából kirajzolódni. Faluvéginek megvan most az első gólja, méghozzá a posztjáról. Szabad dobás lesz. Trka. Petrus. Trka. Az bepattam. 1-1. Megvan Trka második lövéséből az első gólja. Faluvéginek meg lehetett volna a második lövéséből a második. Az első védés még hozzá Kelementől. Szabad dobás a másik oldalon. Próbáltak gyorsan jönni megint a románok. Petrus próbálkozott. Kelemen is egészen elképesztően jó kapus, és nagyon jó mutatója van ezen a VB-n. 43%-kal véd összességében. 128 lövést kapott a meccset megelőzően a kapujára, és 55 lett ebből gól, ez megint bepattan. Petrus a gólszerző, de tudunk robogni, és ez nagyon jó. Kluiber, van egy védés, de van egy 7 méteres, és van egy 2 perc is. 2,5 perc elteltével emberelőnybe kerül a magyar válogatott, és az jól nézett ki az előbb bekapott gól után és a most bekapott gól után is, hogy nagyon gyorsan tudtunk operálni a gyors középkezdéssel. Az imént faluvégi, most Kluiber. Kluiber végzi el. Gól! Kapus lábai közé, 2-2. Kluiber a 10. a góllövő listán, 12 labda szerzése van a világbajnokságon, ennél jobb mutató nincsen a teljes mezőnyben. 2-2. Érdekes, hogy Tadics mester nem hozza le a kapusát, inkább bevállalja azt, hogy támadjanak csak 5 mezőnyjátékossal. Szabad dobás befelé. Trka. Popa. Trka. Támadó szabálytalanság. Jó volt a védekezés, picit komótosan mozgott ott Petrus, és talán ő maga sem tudta eldönteni azt, hogy akkor most passzoljon, ne passzoljon, hát labdával a kezében belement. Ez az első negyed döntő egyébként a világbajnokságon, a többit csak ezután rendezik, mindet a mai napon természetesen. Háfra. Lakatos. Lakatos, micsoda passz volt, Pásztor 3-2, és megint nagyon jól kezd a Lakatos-Pásztor duó. Lakatosnak a 6. legtöbb gólpassza volt a mérkőzés megelőzően, ez volt a 20. olyan passz, amelyből aztán a következő játékos gólt szerzett. Ragyogóan irányítja a csapatot, ezt sem győzöm elégszer kiemelni a 2 hét alatt, és hát ilyen passzokat oszt. Vezetünk. Petrus. Trka. Szabad dobás. Faluvéginek egyébként igencsak szét van tépelve a bal lába. Nyilván itt ilyenkor már minden fáj mindenkinek. Suba! Márton pedig robog elől, kérdés, hogy végig tudja elvinni, micsoda, végigviszi, és megvan Márton Gréta első kihagyott lövése ezen a világbajnokságon, azt követően pedig visszapattant rá a labda, úgyhogy kidobással jöttek a románok, nagyon szépen vitte végig, sőt már lenni is volt hamarabb, úgyhogy lehet, hogy statisztikailag
Közben a Shelgap Halfrand, szóval lehet, hogy statisztikailag mégsem kerül be ez majd a kihagyott lövések közé, hogyha úgy ítélte a játékvezető, hogy még a lövés pillanatában volt lent Márton Gréta. Ketten vannak olyanok egyébként az egész világbajnokságon, akik 80% fölött lőnek azok között a játékosok között, miközben Popescu találja kapufát. Szóval azok között a játékosok között, akik legalább 12 lövést teresztettek meg az ellenfelek kapujára. Kluiber kicsit magas volt falu végének. Mártonnak ez a mutatója volt 100%, még egy francia játékos van 91%-on, ez pedig egy óriási gól Türkától. 3-3. Háfra. Lakatos. És Kluiber nyugtatja meg a kedélyeket. Türkának 65 lövésből 37 gólja volt a meccset megelőzően, akkor ha most számításaim nem csalnak, 68-39, mert hogy egyet kihagyott. Lakatos megtalálja ezúttal Márton, gól! Nagyjából abban a tempóban szaporítja a gólpasszai számát Lakatos, mint Türk a góljainak a számát. Előny megint nálunk. Popa. Petrus. Popa. Petrus megint. Petrus felugrik, nagy gólokat lövöldöznek a románok, az az igazság, és 9 méterről tudnak felugrálni. Azt meg alapvetően is tudtuk, meg most is látjuk, hogy ezeket ők belövik. Petrusnak is a második gólja. Kettőt lőtt ő, és kettőt Tirka. Pásztor forog ki a falból. Kijön külön Tirka Kluiberre. Ez támadó szabálytalanság. Háfra. Báde a másik oldalon. Petrus. Popa. Ez is támadó szabálytalanság. Remekül lépett egyet befelé Márton, és későn passzolt már a román játékos. Lakatos. Nagyon lüktető iramban kezdődik a mérkőzés. Háfra, 7 méteres 2 perc. Ha csak nem látták súlyosabbnak az esetet, nem látták súlyosabbnak, 2 perc. Petrus kapja. Nagyon-nagyon jól működnek egyrészt Kluibernél is, másrészt Háfránál is azok, amikor elindulnak a saját posztjukról. Ott valóban eltalálták az arcát Háfrának, szóval elindulnak a saját posztjukról, és egy lepattintott testcsel után tudnak zicserbe kerülni. Kluiber. Gól! 5-4. A második Kluiber Katrinnak az ötödik nekünk. Azt külön kérte egyébként Golovin Vladimir a játékosoktól, hogyha esetleg elkezdene picit durvább lenni a román védekezés, akkor ezt ne vegyék fel. Próbáljanak hideg fejjel játszani. Hát most eltelt alig 8 perc a mérkőzésből, 2-2 percet érő szabálytalanság a románoknál. Popa, Mihárt, Háfra állítja meg. Rendkívül sokan vannak ma is a Phoenix arénában, a Phoenix csarnokban. Szinte teljesen megtelt. Popa, Badea, Mihárt, balszérről most jött irányítóba Petrus kiállítása miatt. Újabb szabad dobás. Még bőven van idő a kiállításból. Támadhatunk majd, szinte az biztos. Egyet ember előnyben legalább. Passzív a román játék. Popa. Tirka kapufa, onnan pedig Háfra, és még megy két magyar. Márton teheti Pásztornak. Pásztor. Gól. Két gólos Pásztor is, akár csak Kluiber. A második gólját szerezte kettesmezben Pásztor Noémi. Ez volt a 13. gólja a világbajnokságom. Érkezik közben egy új játékos a románoknál, 19-essel Marin. Ő most a balátlövő is, Türka húzódik beljebb. Még mindig van 20 másodperc a kiállításból. Popa. Popescu elindul balszérről befelé, hiszen neki a saját posztja, az a beállós. Mari harcolt ki egy szabad dobást, és mire ezt elvégzik, le is fog pörögni majd Petrus kiállítása. Jól jöttünk ki ebből az emberelőnyből. Popa. Türka.
és akkor most jött vissza Petrus. Bádea éleszögből, nagy gólt lő. De megint jön a gyors középkezdés. Nem tudjuk ezt most lövésig vinni, nem baj. Lakatos. Háfra. Lakatos, ott a terület, Lakatos, kapufa. A kipattanóért pedig már nem tudott visszafordulni, sajnos Márton. Nem baj, a lehetőségeink megvannak, viszonylag könnyedén tudunk helyzeteket kialakítani. Ez a lövés most néhány centin elcsúszott. 10 perc alatt lőttünk 6 gólt. Az 5 kapott, az azért nem annyira kevés. Popa le tudja tenni a szélre, átejtik Subá, de a kapufára megy az is. Suba parádésen teljesít egyébként szélről, 67% volt a védési mutatója szélről érkezett lövéseknél, ez pedig egy nagyon rossz passz volt Háfrától. Popa. Petrus. Popa. Türka. Megverte Pásztort, ez így 7 méteres. Nem biztos, hogy nagyon rossz üzlet volt az, hogy inkább megfaltolt a 7 méteres térően már utólag Pásztor Türkát. Szerencsé, hogy nem lett belőle ennél több. Türka és Suba. Suba mögött meg a magyar B közép. Türka belövi 6-6. 3 gólos már Sorina Türka. Sorina Maria Türka. '56 góllal lett a tavalyi U19-es EB gól királynője Türka, úgyhogy 9. lett Románia. Lakatos. Eltűnt Pásztor, újabb 2 perc. Popescut küldik ki. És hát neki volt már. Ha jól emlékszem, akkor ő volt az első kiállított játékos. Így is van. Hát az egy óriási előny lenne, hogyha mondjuk nem tudna 60 percet játszani Teodora Popescu. 12. perc, a 3. magyar ember előny. Háfra, 9-re, ó, Háfra, jól van! Nagy gól! Először villant 45-össel Háfra Noémi. First goal for Noémi Háfra. A 23. gólja volt a VB-n, a második legeredményesebb magyar Kluiber mögött. És hát egyrészt nehéz támadni 5-6 ellen, másrészt meg, hogyha ez tendencia lesz, akkor el fognak fáradni a románok, legalábbis reméljük. Türka. Petrus. Türka. Türka megint földről, Suba, a kipattanó Mártoné, most vissza tudott érte nyúlni. Mit nyúlni, vetődni, ugrani, mászni. Megszerezte a labdát, az a lényeg. 1 perc még a kiállításból, Háfra leteszi Mártonnak. Márton, nagy gól! 8-6! Ferencvárosi koprodukció volt itt. Itt meg egy boldog Váci. Még mindig kénytelenek több mint fél percig ember hátrányban támadni a románok, jó lenne még ezt valahogy kihasználni. Popa. Petrus. Egy figyelmeztetés, Lakatos kapja a sárga lapot. Yellow card is shown to player number 20, Rito Lakatos. Türka. Petrus. Popa kiesik a kezéből, most pedig már Háfránál van, Petrus megáll, nem fut vissza, Tadics mutogat neki, Pásztor végigviszi, Pásztor belövi. Nem is nagyon láttam még ilyet ezen a világbajnokságon, hogy jön egy eladott labda, és a román játékos megáll. Tessenek ott nézni 17-essel a kép tetején Petrust. Ahelyett, hogy megpróbálná lefaltolni mondjuk Háfrát, vagy bármiféle zavart okozni, ő megáll és elkezd vitatkozni a csapattársával. Hát ez minket annyira nem zavar. 3-mal vezetünk először a mérkőzésen, és ez volt Pásztor 3. gólja. Suba!
kivártam, és a románok is kérdőn néznek a játékvezetőre, ezek szerint nem vélték szabálytalannak felfedezni falu végét, akkor menjünk végig, és vezessünk 4-gyel. Hát az a másfajta kezdés a szlovén meccshez képest, amit szeretett volna is beígért Golovin Vladimir, az megvan. 14,5 perc telt el a mérkőzésből, lőttünk 10 gólt, vezetünk 4-gyel, és kénytelen elkezdeni cserélgetni Tadic. Érkezik beállóba Stinga. Ott pedig egy 2 perces büntetés labda nélkül falu végénél. És benn van 98-assal egyébként a románoknál Andrea Tekár is. Nem volt megelégedve azért Popa teljesítményével sem. A román kézilabda egyik legnagyobb edző alakja, az talán nem túlzás kijelenteni. Tekár. Badea. Petrus. Leteszi vissza Bádának, ez szép játék volt. 10-7. 3 perc alatt csinált a magyar válogatott egy 4-0-es sorozatot, most ez szakadt meg. Báde a második gólja. Érkezik a jobb szélre Kuti, így hogy nincsen falu végi még közel 80 másodpercig. A kapunk nekünk üres. Tadicra azért nem lehet azt mondani, hogy a modern iskola diákja. Valószínűleg ezért nem alkalmazza azt, hogy ember hátrányban lehozza a kapust. Támadó szabálytalanság Lakatosnál. Suba visszaír a kapujába. Petrus. Türka. Lépni kell, léptünk is. Megint lekerül Bádeához. Ez most mellé lövi, de kap egy 7 méteres Románia. És egy 2 perc. Tanakodnak a játékvezetők. Ilyenkor tanakodás az, hogy 2 perc vagy... Igen, azt tanakodták, hogy 2 perc legyen, vagy piros. A 2 perc mellett döntöttek. Kettős ember hátrányban leszünk 44 másodpercig. Bádeát pedig ápolni kell. Azért, ha nagyon őszinteik akarunk lenni, akkor láthattuk, hogy bizony háfra oda tette a kis kezét. Így Bádának nem kell lejönni a 3 támadás erejéig, hiszen volt progresszív büntetés a másik oldalon, maradhat a pályán és marad is. Türka és Suba. 10-8. És akkor most kell nagyon okosan játszani. Megint lejön a kapus. A pályán Kácsor Gréta először, és 5 mezőnyjátékossal támadunk. 6 ellen, üres kapu előtt már, mint a mi kapunk üres. Türka pedig őrzi különként Kluivert. Nem szabad labdát veszíteni, az biztos. Kácsor. Lakatos. Kuti. Kácsor. Kluivert most indul el lefelé. Le is jön, megy vissza Suba. Most már 4-6 ellen kell támadnunk. Támadunk is. Méghozzá jó hosszan. Az egyik kiáltás letelt. Lakatos. Néma a síp. A közönségről ugyanez nem mondható el, egy szabad dobás talán megért volna a dolog. Így viszont Bádea. Suba! Egyelőre a kapusok között van különbség, méghozzá a mi javunkra, Suba javára. 50 másodperc még háfra kiállításából. Türka, támadó szabálytalanság. Nagyon jól működik a védelmünk jobb oldala, és nagyon szépen zárnak be a szélsők a kettes védő mellé, mind a jobb, mind pedig a bal oldalon. Ebből tudnak kialakulni ezek a támadó szabálytalanságok. Kácsor. Elképesztően nagy gólt lőtt időn túli szabad dobásból tegnap az első félidő végén. Talán a VB egyik legszebb, hanem a legszebb gólja lesz. Lakatos. Megpróbálta oda tenni valahogy, oda varázsolni Pásztorhoz. Nem sokon múlt, csak Subának vissza kell érni a kapuba. Visszaért. Kellene egy jó szabálytalanság. Hát egy szabálytalanság van, de 7 méteressel párosul. Kiegészülünk közben. Jogos az ítélet. Érkezik megint Türka.
a harmadik büntetője. Mind a kettőt belőtte. Lövi ezt is. 3 perc alatt 3 gólt lőttek a románok, és nem kaptak egyet sem. 10-9-10-6-ról. És továbbra is marad az emberfogás Kluiberen Türkától. Nélküle kell megoldani a támadásunkat, mármint Kluiber nélkül. Például így, Háfra! Tekár a másik oldalon. Falt. 3 gólos Háfra is, akár csak Pásztor. És eljött az első időkérés, kereken 19 perc telt el a találkozóból. Jorge Tadic úgy döntött, hogy kikéri az elsőt. Probléma az nincsen. Mondom, meg kellene mozgatni őket. Mondom, az első 3 labdát a dászba akarunk befejezni. Legyen türelem, már ugyanúgy van felépő, utána jöjjön vissza egyes-kettes közé. Az egyetlen nem mozogja onnan. Bejötti, tart ezt a zárást, külső belső oldalon. Gyerekek, már nem futnak vissza. Ma foglalkozunk a bírókkal, ne foglalkozza vele. Az fújja, amit látsz, neked az a dolgod, hogy a védekezésből indulni kell. Mondom, nincsen visszafutásuk. Már hátrafele fut, nem is nézi, hogy mi történik. Csak ott becsüljük ezt a labdát, ne legyen labda eladás. Jó? Gyere! Igen, ezt lehetett érezni annál a román támadást követő magyar kontránnál, hogyha elveszítik egy picit a kedvüket a románok, akkor ez meglátszik a játékukon, és emlékezhetünk, amikor Petrus ott maradt az eladott labda után, és állt egy helyben vitatkozva a csapattársával. Egyszer már elmentünk 4 góllal, most vezetünk 2-vel, és az azért kijelenthető, hogy a játékot uraljuk egyelőre. Petrus, Tirka. Tekár. Némi tanácstalanság most a román támadásban. Tirka átjött a jobb oldalra, még ha nem is volt teljesen tudatos. Petrus, Pásztor. Ez így passzív lesz. Passzív a játék, Petrus bemegy. 11-10. Ő is 3 gólos. Kluiber. Háfra nem lépnek ki rá, gól! A magyar csapat eddigi legjobbja a mai napon. A legutóbbi 3 magyar gólt ő lőtte, de akár ezt is mondhatom, hogy a legutóbbi 6 percben rajta kívül nem tudott más gólt szerezni a magyar válogatottból. És hát azáltal, hogy Türka kifogja Kluibert, és gyakorlatilag 5-5 ellen támadhatunk, ez Lakatosnak és Háfrának paradicsom lehet a betörések szempontjából. És most átlövésből született ugyebár ez a gól. Tekár. Türka. Petrus. Tekár. Ez is benn van. Az első gól Jandra Tekárnak. Visszajött Faluvégi is a pályára. Kluiber végig mehet, a kapufát találja el. Tirka. Leteszi a szélre, azt ott nem tudta bevinni Marin. Tekár. Kluiber szabálytalankodik vele szemben. Petrus, Marin, Türka, Tekár, megvan a lendülete Türkának, a lövése is, a lövőere is, a célzásban volt némi probléma, ez jó hír, ott volt egyébként Csuba, szépen ment a labda felé, Lakatos, oly, hogy verte meg az emberét, az is kapufa. Ezek azok a szituációk, amikből lehet ilyeneket kialakítani, mármint zicsereket. Zicser a másik oldalon is, döntetlen az állás. Tekár egymás után 2-szer. This is now 2 goals in a row from André
továbbra is azon a véleményen vagyok, hogy a támadó játékunk az rendben van, még hogyha egy-két lövés nem is úgy sül el, de a játékok megvannak, a lehetőségeket megtaláljuk, csak nem mindig tudjuk kihasználni. Most sem. Lakatos megint. Olyan könnyedén megy be bármely pontján a román falnak, Zitzerig, a hatosig. De most a legutóbbi két lövése az nem talált utat. Suba viszont kapja sorra most a lába alá. Megint román vezetés. És most pedig Golovin Vladimir kért időt Petrus gólja után. Nyugalom, figyelj! Elmaradt egy-egy zicse, semmi baj azzal nincsen. Ha az belövőt, ugyanaz marad, ami van. Nyugi, megvannak a helyzetek. A régen kellene egy kicsit higgadtabb maradni. A játékai jó. Most cserélünk, a Noni helyett megy a Gréti. Ugyanúgy, ha kivesznek az ember, akkor menjen ugyanazt. Innen induljon a Nono. Amikor már visszakontrázol majd neki, ott próbálj még egy-kettő-kettőzni, így, hogy kifele betörsz, adja neki, de patintot, igen, nyugi, minden rendben, ne, igen, innen elindulsz oda, és amikor visszamegy majd a labda, jó? Gyerekek, a futni kell! Kapus cserélünk. Érkezik Binó Boglárka a magyar kapuba. Viszonylag régen védett egyébként. 41% a mutatója a világbajnokságon. Íme. Lakatos. Kácsor támadásban hátra helyett a pályán. Kácsor. Lakatos megint megcsinálja, 7 méteres harcol ki. Az azért érezhető, főleg az elmúlt percekben, hogy a védőjátékosok, a románoknál, akik kifejezetten magasak, azt is mondhatnám, hogy lassabbak, a magyar támadó játékosoknál biztosan lassabbak, egyszerűen nem tudnak mit kezdeni Lakatos Rita egyegyezéseivel. Kluiber vele szemben hosszú. Kluiber, kapufa, kipattanó a románoké. Jön vissza Popescu beállóba. És Kelemen pedig visszajön hosszú helyett a kapuba. Petrus. Tekár. Popescu. Kácsor. Hát van köztük néhány kiló, ami nem is annyira néhány, de Kácsor nem engedte ki a karmai közül a román beállót. Petrus. Tekár. Újabb szabad dobás. Tirka. Ott eltűnt egy román, mert tovább a játék. Megint kapnak egy szabad dobást a románok, így viszont nagyjából egy-két passz után fel fogják tenni az urugvájaiak a kezüket, jelezvén a passzív játékot. Tekár, most van fent a kezük a játékvezetőknek. Tekár földről bepattan valahogy. 14-12. És még el is adjuk a labdát. No hát akkor azt hiszem nem fog nagyon rosszkor jönni majd ez a szünet. Mert hogy rendezni kell a sorokat, elsősorban védekezésben. Petrus. Badea. Popescu. Tirka. Le a szélre. Marin. Petrus. Tekár. Lepattan ez is. Ezzel viszont lehet menni. Tóvízi végigviszi. Gól. És egy 2 perc is. Én még kivártam, mert én is azt láttam, hogy egy 2 perc járna hozzá, de elég komótosan hozta meg ezt a döntést a játékvezető. Gyors gól, román kiállítás. És Petrusnak is a második.
Jogos ez az ítélet is. 15-13. Emberelőnyben védekezhetünk. És hát ugye a tóvízi bent van, ezt mondani sem kell, mert hogy láthattuk az előbb. 16-13. Tekár egymás után szerzi a gólokat most. Lakatos. Kluiber. Támadó szabálytalanság. Az a baj, hogy azok a hibák, amiket hátul elkövetünk, azok elől is megbosszolják magukat, mert elkezdünk kapkodni. Könnyen lehet, hogy elkezdenek a lányok az eredménnyel foglalkozni, hogy három gólos hátrányban vagyunk itt az első félidőben. És ez az, amiket nem engedhetünk meg magunknak. Kell a hideg fej. Azt ki lehet jelenteni, hogy a világbajnokságon a leggyengébb védekezés produkálja egy fél időn belül a magyar válogatott, de észnél kell lenni továbbra is. Tekár. Tirka. Majdnem meg volt falu véginek. Marin, támadó szabálytalanság. Pazar volt a dolog Kácsortól, van több mint fél perc még a román kiállításból. Kluiber. Kácsor. Márton. Kácsor. Tovább teszi Lakatosnak. Hát erre meg nem számított Márton. Így pedig le fog majd pörögni a kiállítása Petrusnak. Meg is történt, jön vissza Petrus a pályára. Elindult volna lefelé Bádia is, Tadics mutatta neki, hogy menjen csak vissza nyugodtan oda a jobb szélre. Tekár. Türka. Petrus. Tekár. Tekár megint oda pattintja Popescu-nak, szabad dobás. Petrus kijön rá, Lakatos és megfogja. Az urugváiak jelzik a passzívot, nagyon-nagyon sok passzuk már nincsen a románoknak. És Bino első védése! Kell nagyon jó kapus teljesítmény ezen a mérkőzésen, nagyon. Kácsor. Az utolsó két percen belül vagyunk az első félidőben. Lakatos. Hát ott szabálytalankodtak Tóvízivel szemben, de ezt a játékvezetők nem látták így. Kapkodó a magyar támadójáték az elmúlt percekben. Hát a passz sem volt azért annyira jó. Bádea. Türka. Petrus. Bádea. Megint passzívot jeleznek. Türka. Kácsor fogja meg. Petrus 10-ről hatalmas gólt lő. The fifth goal for Raluca Maria Petrus, number 17 for Romania. Kácsor. Lakatos leteszi a jobb szélre, falu végi. Ő meg Kluibernek. Kácsor. Lakatos. Kácsor, azt végig lehet vinni. Kácsor végig viszi és be is lövi. Ez nagyon ráfér. Kácsor Gréta, 44-essel, ma először. Kelleni fognak plusz teljesítmények olyan játékosoktól is, akiktől nem biztos, hogy elsősorban várnánk. Kácsor tegnap is hozzátette a magáét, és hergeli még a közönséget is Kácsor Gréta, a legfiatalabbja a magyar csapatnak. 10 másodperc, nem kéne ebből gólt kapni. Tekár. Bino!
Bino, és ezzel vége van az első játékrésznek. Hát felemás érzéseink lehetnek, mert azt látjuk, hogy mit lehet és mit tudunk csinálni támadásban a román válogatott ellen, viszont azt látjuk, hogy mit nem szabad csinálni védekezésben a román válogatott ellen, mert olyan játék és lövőerőt képvisel Tadic együttese, amely képes arra, hogyha gyengébb védekezése van egy csapatnak, mint például ma egyelőre a magyarnak, akkor lőjön 30 perc a 17 gól, majd az elődöntőben a Dánia-Dél-Korea találkozó győztesével játszik, a vesztes pedig annak a mesternek a vesztesével, és hogyha amelyik csapat itt vereséget szenved ezen a találkozón, annak is lesz még két mérkőzése, hiszen tulajdonképpen az 5-8. Helyért zajló küzdelmeknél is van egy elődöntő és egy döntő, de hát egyelőre mi gondolkozzunk csak nyugodtan fölfelé. Ez viszont az egészen biztos, hogy a védekezésnek fel kell javulnia, és kell valami plusz, mert a 14 lőtt gól az összességében nem rossz. Picit itt a végén elkezdtünk azért kapkodni, és ahogyan azt mondtam az első játékrész hajrájában is, hogy azok a hiányosságok hátul, amikből kaptuk a gólokat, akár átlövésből, akár máshonnan, bár inkább az átlövések domináltak, bizony-bizony hatással voltak a támadó játékunkra is. És hát ezt is sokszor elmondjuk, hogyha jó a védekezés, akkor könnyebb abból jól támadni. Ez ugyanúgy igaz fordítva is, már mint a negatív értelemben. Ha nem annyira jó a védekezés, az is hatással tud lenni, elsősorban mentális dolgokban azért a támadó játékban. És úgy tűnik, hogy kézi időmérés lesz majd itt a második félidőben. Hát legyen az, igazából ez nagyon a játékot befolyásolni nem fogja. Reméljük, hogy a mi tájékoztatásunkat sem annyira. Oda készítették a lapozót is, hát ilyet is azért ritkán látni. Van egy icike-picike óra fönt a kivetítőn, amit egyébként alkalmaznak a streames közvetítéseknél itt a világbajnokság minden mérkőzésén. Könnyen lehet, hogy az lesz majd az, amiből ki tudunk indulni. Az biztos, hogy be van készítve oda a kis lapozó a versenybírói asztalnál. És hát nyilván minden megoldást megpróbálnak majd a szervezők, hogy minél hamarabb rendbe jöjjön a kivetítő. Hát egyelőre nem volt probléma ezen a világbajnokságon az eredményjelzővel. Azt hiszem, hogy sem itt a Phoenixben, sem pedig a Hódosban, legalábbis én nem tapasztaltam. Hát most eljött ez is, és hát van néhány perccel hosszabb fél időnk. Bízunk abban azért, hogy sikerült megbeszélni a dolgokat, sikerült rendezni mindenféle olyan problémát az öltözőben, ami felmerült az első játékrészben, és ezeket kiküszöbölve eredményesen tudunk majd kézilabdázni a második félidőben. Az biztos, hogy amit látni fogunk az első percekben, az alapvetően meghatározó lehet, nem feltétlenül az eredmény szempontjából, de a mérkőzés képe és a játékosok lelke szempontjából talán igen. No és akkor valóban kézi időméréssel folytatódik majd a találkozó. Mi kezdjük a második félidőt. Szabó Kitti irányít tehát, és ahogy mondtam, Türka továbbra is őrzi Kluivert. Nyilván ezt is megbeszélték bent, hogy mi lehet a megfelelő taktika arra, hogyha Kluivert továbbra is őrzi Türka. Szabó. Pásztor. Áfra, gól! Gyors góllal kezdünk. 17-15. Az, hogyha Kluivert kiveszi továbbra is Türka, ahogyan mondtam az első fél időben is, az azért nagy lehetőség lehet a többieknek. 5-5 ellen sokkal nagyobb a terület, nagyobbak a területek, és több lehetőség van az egyéni megoldásokra. Ez így a miénk, sok volt, és még el is rúgja aztán a román játékos a labdát, ha véletlen volt, hanem ez a tény nem vitatható, nincsen semmiféle szankció. Jöhet vissza Szabó. Érdekes egyébként Szabóval kapcsolatban, hogy a második legjobb százalékkal rendelkezik 9 méterről, vagy azon túlról leadott lövéseket illetően, és ez legalább 6 lövés kellett, hogy valaki felkerüljön erre a listára, közben Pásztorral szemben szabálytalankodnak, és hát ezért Szabó elsősorban ilyen távolságból, talpról, földről szokott lőni. Kluivert, gól! ...17-16, két góllal kezdünk két támadásból. És a védekezés is jó volt most Lakatostól.
Itt a helyszínen pedig a helyi műsorközlő folyamatosan tájékoztatja majd a nézőket arról, hogy egyrészt mennyi az állás, másrészt, hogy hány percnél járunk. Popescu. Badea. Törka. Leteszi a bal szélre. Marin. Bino. Pásztor pedig indulhat, mert Zitzerben Pásztor döntetlen. Tökéletes a kezdés. Két és fél perc alatt ledolgozzuk három gólos hátrányunkat. És tessék nézni Pásztort, tessék nézni az arcát, és a többieknek meg tessék ezt átvenni. Tekár. Petrus. Tekár. Törka. Teljes sötétségben mind a két kijelző egyébként továbbra is itt a Phoenixben. A játékosoknak sem lehet egyszerű ez a tény. Próbáljunk meg vele mi a sokkal kevesebbet foglalkozni. A románok hadd foglalkozzanak. Petrus. Törka. A és a blokk. Badea. Bino. Úgy kezdjük a második félidőt, ahogy kezdenünk kell. Talán egy picit még annál is jobban. A közönségnek sem kell több. Mármint, hogy hangulatban jöjjön. Pásztor, gól! Vezetünk! 12-11 után először. Akkor elmentek 15-12-re a románok. 4-0-val rongyulunk ki a második félidőre. Bino vét kapnak egy szabad dobást, Tekárral szemben szabálytalankodott Háfra. Petrus. Tekár. Popescu. Tekár, Háfra. Tirka. Badea, löknek rajta egyet, ez 7 méteres. Két perc nincsen szerencsére, az sem lett volna túlzó ítélet, ott taszajt egyet Márton a játékoson. Hát kiindulva a második fél idő első 4,5 percéből ezt meg kell fogni a Binónak, mert eddig jó, amit csinálunk. Nem fogja meg, kiegyenlítenek a románok. Tirka. Semmi gond nincsen, csinálni kell tovább azt, ahogyan kijöttünk is, amit csináltunk a második félidő elején. Háfra. Szabó. Falu végé. Kluiber. Falu végé. Pásztor. Leteszi Kluibernek. Zitzer. És egy védés. Good save from the Romanian keeper. It's number 32, Raluca Kelemen. Tekár, Badea, támadó szabálytalanság. És indul Márton, nem indítja el inkább Pásztor, azt hiszem, hogy jól döntött most. Könnyen lehet, hogy lesznek még kisebb hullámvölgyek a magyar válogatott játékában. Ezzel nincsen gond. Az nagyon fontos, hogyha esetleg egy-két rosszabb perc következik, akár védekezésben, akár támadásban, nem szabad azzal foglalkozni, és nem szabad, hogy olyan következménye legyen, mint a kihagyott Zitzereknek az első félidőben. Falu végi. Gól! Beleér Kelemen! Ahányszor csak akar, beleérhet, ha ez a vége. Falu végi. A magyar válogatott megszerzi a vezetést, és kiderült, hogy a csipék is tudnak azért repülni. 19-18 perccel. Petrus. Ó, nem figyelt most Háfra. Szépen csinálták a románok. Beindult labda nélkül, Tekár is be is lőtte. Kluiber mehet közben a másik oldalon. Háfra. Háfra. Kelemen kivédi. Ment arra az oldalra, ahova várta a lövést, és oda is kapta. Ezt viszont továbbra is erőltetni kell, ezeket a gyors középkezdéseket, mert egyszerűen lassúak a románok ahhoz, hogy ezt tudják követni. Nem tudták az első félidő elején sem, nem tudják most sem, a helyzeteink továbbra is megvannak, csak be kell lőni őket. Idézőjelben a csak persze. Petrus.
Tirka. Petrus. Tekár. Tirka. Petrus. Szabad dobás. Előadta ott a nagy halált Petrus, szeretett volna egy 2 percet. Ebben nem volt annyi. Legalábbis első ránézésre nem volt ennyi. Tirka. Bino, a kipattanó falu végé, a bal oldalon megy Márton. Még mindig ott van teljesen, nem futnak vissza a románok. Hát ez hosszú távon azért jól, tessenek megnézni, sehol nincsenek a románok. Márton Zicserben volt lő. Egészen elképesztő az, hogy egy világbajnoki negyeddöntőben legyen szó akármilyen korosztályról, ott ácsorognak félpályán a hibázó játékosok, és nem mennek vissza. Isten őriz, hogy én azt elérjem, hogy visszafutkározzanak, de a látvány maga az, és a jelenség az furcsa. Hosszú-hosszú másodpercek teltek, amikor 3 magyar ott volt a román kapu előtt, és egyetlen egy román volt a környéken. Tekár, Bino! Marad a náluk. Tirka. Petrus. Szépen Lakatos. Aztán még összeszólalkoznak, ezekbe nem kell belemenni. Ezekre hívta fel a figyelmet Golovin Vladimir. Idegeskedjenek csak nyugodtan a románok. Az nekünk nem baj. Sőt, Kluiber. Már ott volt Petruson 13-14 méteren, amikor megkapta a labdát a román. Kezd ez passzív lenni, már passzív is. Bino! A labda pedig az alapvonalon túl megy ki, azt mutatja a játékvezető. Bino nem biztos, hogy így látta. Higgyünk nyugodtan az urugváinak, jó szeme van. Kluiber, Kelemen véd, kapunk egy szabad dobást. Golovin szeretne még egy 2 percet is hozzá. Áfra. Pásztor. Szabó szépen csinálja, mellé lövi sajnos. Ezek a lövések azok, amik milyen jó lennének, hogyha be tudnának menni, mert tényleg megvannak a helyzeteink. És az a furcsa egyébként a dologban, hogy olyan, mintha inkább nekünk lenne ez az első meccsünk a Phoenixben, pedig mi mindet itt játszottuk a románoknak, ez az első. Az összes meccsünket a Hódosban játszották. Badea, Tirka, Tekár, Petrus, Tirka, az a miénk kell, hogy legyen bizonyám, és nem engedi el a román a labdát, ki kéne állítani 2 percre. Áfrát figyelmezteti a játékvezető, hogy ne fogja be a románnak a karját. Támadhatunk a 2 gólos vezetésért. Áfra, Kluiber, 10 perc telt el a második félidőből. Áfra leteszi, falu végi, gól! Falu végi, 48-as, 21-19-re vezetünk, 3 gólos falu végi, az eddigi legjobb meccse a világbajnokságon. Ott volt Kelemen, ebbe is be tudott érni, azt meg továbbra is tartom, amit mondtam néhány perccel korábban, érjen csak bele. Tekár, Petrus, 11 perc alatt 7 gólt lőttünk. Tekár, Badea, Petrus, Tirka, Tekár, leteszi Badeának, éles a szög, bepattintja Bino lábai alatt a román jobb szélső. Háfra. Márton éles szögből, ez most mellé megy, és most már egészen biztosan van elrontott lövése a világbajnokságon Márton Grétának. Badea. Tekár. Tirka. Petrus. Tirka. Petrus, Marin. Nagyon-nagyon lassan szövegetik a támadásukat a románok. Popescu közben lent marad. Szabad dobás, és akkor majd most lehet ápolni a beállóst.
Lehet, hogy kapott egyet valahogy az arcára. Be is hívták az ápoló személyzetet, úgyhogy három támadásig biztosan el fogja majd hagyni a pályát Popescu, mert a száját fájlalja. Érkezik vissza helyette 8-as számmal Stinga. Jó lenne azért továbbra is tartani ezt a pörgést a játék megszakítás ellenére, amivel kezdte a második fél időt a magyar válogatott. Tirka, Marin, Petrus, szabad dobás. Tirka, szépen nyúlod a pásztor, a labdára ahogy kell, mozgás közben is azonnal megy is vissza a falba, nagyon fegyelmezettek vagyunk most, ez Tadicsnak nem tetszik, ő egy fegyelmezett ember. Mi viszont majd Golovin Vladimirt hallgathatjuk a román időkérés közben. Mindegyik a kézzel helyezkedjen. Nem látom, bal kezed fönt, akkor is kéz felé fog menni. Befele tömörítsuk. Mindegy, valaki érkezik középre, két-hármas, azt lépjük ők közé. Lerohanásba, Rita, te mész jobb lövőbe. Neked nem kell itt, mert te mész. Mész jobb lövőbe. Igen. Innen jössz. A ketté megy középre. Oda érkezel a túlsó kapufára. Ahogy megy befele a ketté, onnan el kellene vinni az ember. Igen. Igen, igen, gyere. Nincs ott, ott nagyon hely. Az eredményező meggyógyult, és jó ránézni most, mert hogy vezet a magyar válogatott. 12 perc, 18 másodperc telt el a második fél időből, és ez valóban fontos, amiről tulajdonképpen szólt ez az időkérés, a gyors indulásoknak a kivitelezéséről. Majd ehhez jó védekezés kell, és bízhatunk abban, hogy a románok nem fognak visszafutni. Tekár, Tirka, Petrus, passzív a játék, Tekár. Szabad dobás. Besegített Márton Háfrának, és Háfrának reméljük, hogy nem lesz semmiféle komolyabb problémája. Nem kér ápolást, azt jelezte az uruguayinak. Bino véd közben, amíg láthatjuk, hogy mi történt az imént. Bino is jól kezdi a második játékrészt. Lakatos. Kluiber. Lakatos. Áfra. Megtalálja Pásztort, Pásztor! 2 perc lesz. Remélem legalábbis az idő az áll. Bizonyán. Marin. A mezőnyjátékvezető valószínűleg nem adott volna 2 percet, hátulról fújta meg a kapu mellől a kollégája, amit ő látott. Sőt, nem is Marin volt az, hanem Severin. Ezért jogos az ítélet. Megdolgozott érte Pásztor, ezért a védésért meg Bino. Magyar ember előny. Szabó. Kluiber. Hát ez az, amire nem volt semmi szükség ebben a szituációban. Támadhattunk kényelmesen 6-5-ben és 10 másodperc után egy kockázatos beálló passz. És a kockázat most meg is mutatkozott. Ezúttal is 5 mezőnyjátékossal támadnak a románok. Tirka, Marin, Tekár, befutóra figyelni kell, mert teljesen üresen volt ott Petrus. Tirka, Marin, Badea. Tirka, Petrus, Tekár, a kapura sem néznek a románok, úgyhogy 40 másodperce támadnak. Bino véd, most a kapura néztek, kapura is lőttek. Pekükre ott volt Bino. Úgy tűnik, hogy ma is összejön az a jó kapus teljesítmény. Háfra, Kluiber. És megállunk inkább. 50 másodperc még a kiállításból. Lakatos nem cserél. Nem húzzuk azzal az időt most, hogy ő lemenjen és menjen a helyére Szabó emberelőnyben. Háfra, megtalálja Lakatos. Lakatos a vonalon volt már. Belül volt, nem érvényes a gól.
Igen, bentről ment ki. Elérkezünk a második játékrész feléhez. 7-3-ra nyertük az első 15 percet. 3 gólt kaptunk 15 perc alatt. Háfra többek között az ilyen kemény és jó védőmunkáknak köszönhetően. Petrus. Tekár. Petrus. Tirka. Petrus. Kiegészülnek közben, visszajön Stinga. Tekár. Ellövi Tekár. Ó, oh, kapufa Bino, kapufa, jól van. Ezeket is lehet égi jelnek tekinteni, mert ez lehet, hogy ez Romániában bement volna Binóról, vagy akár már a kapufáról. Szabó, kéne egy gól. Odaüt egyet. Stinga odaüt még egyet, meg még arrébb is löki Háfrát, a kipattanó faluvégié visszateszi Szabónak, vissza faluvégi, gól! ...22-20, faluvégi harmadik gólja a második fél időben. És talán ebbe is beleért Kelemen, lehet, hogy meghallotta a kérésemet itt a második fél idő elején. Itt pedig még az iménti. Bevallom őszintén, nem érzem ebben a pillanatban azt a tüzet a román válogatotton, ami egyrészt van a magyaron, másrészt meg ami szükségeltetik itt ahhoz, hogy bármit alkossanak, eladják a labdát, Márton ezzel végig fog menni. Márton, gól! Hétnél vezettünk legutóbb hárommal. Nem tudom, mennyire látszik televízión keresztül, hogyha ránéznek a román arcokra, mit látnak. Én számunkra csupa jó dolgot. Kellene még jó erős 7-8 perc. Jó védekezéssel és könnyű gólokkal. És ha ez jönne, akkor onnantól a végén nagy baj nem lehetne. Bino! Háfra. Kluiber. Lakatos mutatja, hogy álljanak meg inkább, lemegy cserére. Jön Szabó helyette. Szabó. Pásztor, Háfra, közel vagyunk a falhoz, bevieti megint faluvégi, és faluvéginek nagyon megy ma! Azt hiszem, hogy a legnagyobb ordítása volt ez a világbajnoksággal, és a legnagyobb mosolya. Faluvégi Dorottya! Goal number 5 for Dorottya Faluvégi! Háfra volt a vezér az első fél időben, a másodikban faluvégi, meg Bino. Meg védekezésben mindenki. Még néhány jó védekezés. Bino, ez most bepattan. Kicsit kompenzált a sors az előzőért. Tirka. Az pedig már-már megindító, ahogyan a magyar közönség bíztatja ezt a magyar csapatot. Utánpótlás eseményen vagyunk, ne felejtsük el. Egészen fantasztikus. Ez most kimarad, a kapufát találta el faluvégi. Már ment a hosszúra Kelemen. Megpróbálta becsapni őt. Faluvégi. Tirka. Jó a blokk, Háfrája kipattanó. Faluvégi indul, tovább kell tenni Mártonnak. Mártonnak be kell lőnie. Márton belövi. Háfra faluvégi Márton. Ilyet azért évközben is láthatunk. Ismét nő az erény, 25-21. Megint közte négy. Szépen lassan rá fogunk fordulni az utolsó 10 percre. Annyit lőttek 20 perc alatt a románok, amennyi a különbség most a két csapat között. Négyet. Tekár.
Cirka, Petrus messziről, áj, ez is bepattan. 25-22. De megyünk még hozzá, gyorsan megyünk, Pásztor! Egy, de sokkal inkább kettő fokozattal magasabb sebességben kézilabdázik a magyar válogatott. Pásztor Noémi szép csendben a hatnál jár már. Hat gólos Pásztor. Petrus. Tekár. Kirka. Tekár. Megint ő. Ott most kicsit elfogytunk védekezésben, de a leindulásban nem fogyunk el, hanem megyünk. A románok sehol nincsenek. Gól viszont van, nem is akármilyen. És ebben a kis tekerésben minden benne volt Háfrától meg a magyar válogatottól. Az utolsó román időkérés a mai meccsen, és reméljük az utolsó olyan román időkérés, amikor még van esélye akár a világbajnoki címre a románoknak, mert hogy reméljük, hogy nem lesz már. Azt a 8-10 percet ezt megbírnod kell a védekezésből. Most már itt jók jöttünk ki belőle, egy kicsit többet kellene. Mondom, itt a hármasok közötti területet be kell, hogy segítsünk. Más nem fog csinálni, majd megy egy kereszt, és tízről fog érkezni egy lövő, és két-hármas között fog lőni. Ha elkéstél, legyen fönt a kéz, ha ott vagy, akkor nem merre ütközünk, hanem a kézzel. A másik mindenféleképpen, mindjárt meg. Megvagy? Megvagy? Becsüljük a labdát, a rizikot az nem vállalja. A támadásba akkor is menjen azt a beálló. Gyere! Én közben néztem azért a román csapatot és az időkérést, nem lehet összehasonlítani, hogy mi történt egyik, illetve a másik kispadnál. 9 perc, 5 gól. Tirka. Petrus. Tirka. Petrus. Megvan a labda. Eddig szabad dobást kapnak a románok. Azt szinte biztos, hogyha nem tudnak gólt szerezni a románok, amit most egyébként tudnak, és 27-23-ra szépítenek, szóval ha egy-egy támadásból nem tudnak gólt szerezni, akkor abból mi gólt tudunk, de ha gólt tudnak, abból is gólt tudunk. Esélye nincs a román válogatottnak a második fél időben. Szóval az lett volna a gondolatmenet, hogyha nem tudják góllal befejezni a románok a támadásaikat, akkor így vagy úgy, de mi jó eséllyel a második fél időben ebből zicsert lövünk. Aztán kaptunk egy gólt, és úgy is zicsert lőttünk. Ez azért egy vállalható kompromisszum. Petrus. Tirka. Oda pattintja Popescu-nak, Popescu megcsinálja, Popescu belövi. Faludi mutogatja a jobb szél, hogy nyugi, nem tudtunk most gyorsan indulni, nincs ezzel semmi gond, álljunk fel, és akkor majd lövünk gólt felállt fal ellen. Jön Szabó. Háfra. Szabó. Szabó. Végig viszi Szabó, belövi! 29-24. És hát mekkora különbség, amikor ugyanúgy megvannak a helyzetek, de be is lőjük azokat. Ez nagyon hiányzott az első fél időben, most meg az hiányzott, hogy ellépje a román, el is lépte. Szépen lassan tegyünk pontot ennek a meccsnek a végére érdemben. Lakatos tesz hozzá egy lépést, 30-24. Először jön a csapatkapitány, húzassa. És hát elődöntőt fog majd játszani a magyar válogatott, szépen lassan ez kijelenthető, és az, ahogyan megnyerik majd a lányok ezt a mérkőzést, az nagyon-nagyon sokat jelenthet, mert először kellett igazán mélyről visszajönni, nem is feltétlenül az eredmény szempontjából, hanem mondjuk a mutatott védekezés alapján, és ez a magyar válogatott, ez nem hogy visszajött, ez túlszárnyalt megint mindent. Kapufa, kipattanó meg Lakatosé. Hát még ebből kiütés is lehet.
Áfra. Kluiber, 2 perc. Vagy aztán még rugdosódik ott Popescu. Most teljesen elfogytak a románok mindenféle szempontból. Fizikálisan már korábban, fejben meg most nagyon, és most kikéri az idejét Golovin Vlagyimir, és el fogja mondani, hogy nem szabad belemenni a verekedésbe. Meggyőződésem, hogy ez a lényeg ennek az időkérésnek, amit most meghallgathatunk. Igen, nagyon fontos. Jó, azt a 2 percet neked ott kellene befejezni. Az első legyen gyors. Ennyit csinálunk, hogy kifele kellene húzni. Nonon, rakjuk ide 1-es, 2-es közé. Ne tervezze, hogy mit akarsz. Labda nélkül indulj a 2-es, 3-as közé. Neked nem csak állni kell, neked lépni kell labda felé. Csak várod, kikerülni. Ali, ha jön kilépő, a kilépő mögé be kellene adni a labdát. Mindegy, mi történik? Visszafutás legyen. Gyere, ne vagy a szélni. Hát végül nem ez lett a lényeg, de azért egy nagyon fontos dolgot még így félig meddig hangosan hallhattunk valamelyik játékostól. Lányok, amíg nem fújják le, nincsen vége, ez kétségtelenül így van, de ez a 23,5 perc, ez megint egy kisebb csoda. Még egy picit törölni kell a magyar kispad előtt, maradt ott némi víz, és aztán elkezdhetjük a 2 perc előnyünket. Háfra. Lakatos. Kluiber. Kivédi Kelemen. Bedobás. Háfra. Lakatos. Kluiber. Háfra. Nem lépnek ki rá, Kelemen viszont nagyot véd. Ez egy teljesen tudatos védés volt, ment a rövid oldalra a román kapus, és kis tornázta a háfra lövését. 6 perc, 6 gól. Majdnem annyit kéne lőnék a románoknak itt az utolsó 6 percben, amennyit lőttek ebben a 24-ben, a második félidőben. Akkor 7-et lőttek. Tekár, majdnem megvan a falu végének, ez is jó. Megállítják a játékvezetőt az órát, hiszen van kiállítás is. Abból még több mint 1 perc hátra van. Mihárt. Petrus. Tekár. Lépés gyanús volt, eljut Popescu, az hú-hú! Fölé. Jön megint Szabó Lakatos helyett, és most már azt hiszem, hogy ténylegesen is el lehet dönteni. Ha még eddig nem dőlt volna, különösebben most jöhet egy olyan gól, ami után mindenki nyugodtan kijelentheti, hogy Magyarország elődöntős. Márton. Háfra. Szabad dobás. Szabó. Márton beviszi, belövi, de nem adják meg, lent volt már. Bevallom, én is így láttam elsőre, jónak tűnik az ítélet. Tekár, 2 perc háfrának. Ez is jogos. Négy és fél perc van hátra, 6 góllal vezetünk. És hát az is árulkodó, hogy a kiállított mosolyogva jön le a pályáról. Nem azért, mert kiállították, hanem azért, mert ő is felnézett az eredményjelzőre. És látta a legfontosabb adatokat. Bancsú a pályán, kap 4,5 percet. Annyira kellemes nem lehet most bejönni. Petrus. Tekár leteszi Bádeának, és meg is szerzi a labdát a jobb szélső. Bancsú. Tekár. Le a balszérre, Petrus, Bancsú, Bino. Nem kell kapkodni, nem is indul el senki, nincs is rá szükség igazából. Kicsit legalább Bino is meg tudja simogatni a labdát, mert eddig csak a lövésekkel találkozott, csak persze. Lejön a pályáról, Kácsor megint fönt,
a második félidőben először, és jön vissza Szabó is. Azt hiszem egyébként ez a mérkőzés az, amelyen a legkevesebb magyar játékos játszott cserék közül, ugyebár Bino, Szabó, Kácsor és Tóvizi, azt hiszem más nem is volt ma a pályán, a kezdőn kívül persze. Kácsor. Mennie kell Bínónak. Bancsú. Tekár. Tekár. Bádea. Severin is bent támadásban, de csak eddig a néhány másodpercig, mert hogy megindult a román, hát Kontrának ne nevezzük, de román előre jövetellel, ő is lement a pályáról. 3 perc. Tekár. Popescu. Kirendeli a játékvezető az összes románt a 9-esen kívülre. Petrus. Jó a blokk, onnan mellé pattan. A karok a levegőben, mert hogy a magyar válogatott ettől a blokktól függetlenül, vagy ezzel együtt már korábban bebiztosította a helyét a világ 4 legjobb csapata között. És itt pénteken este 8 órától megmérkőzhet majd, vagy Dániával, vagy Dél-Koreával. Bino! 7 méteres kiállítás Szabónak. Meg is kapja Szabó a 2 percet. 1 másodperc van még hátra Háfra kiállításából, úgyhogy nem kell majd 2-es ember hátrányban játszanunk. 2,5 perc van hátra a mérkőzésből. Talpon jó néhány ezer ember itt a helyszínen, mert hogy ezek a lányok megérdemlik, hogy ennyi ember egyrészt kijöjjön, másrészt pedig mondjuk az utolsó 2,5-3 percben állva tapsolja őket. Még a kapusaink adósak egy 7 méteres hárítással. Most már nem! Most már nem, Bino! A második nem akartam én rá túlságosan nagy nyomást helyezni. Hát de Bino nem az az ijedős fajta. És mintha el is érzékenyült volna Bino Boglárka a kispadon. Ölelgeti Szabó, oda megy hozzá Hornyák. Ő meg legyezgeti magát. Közben megtámadunk egyébként. Faluvégi, Kluiber, Lakatos. Kluiber, Lakatos. Kluiber kellemen véd, egyébként a második fél időben azért voltak védései szerintem szám szerint is több, mint az elsőben. De hát mi meg több gólt lőttünk. Úgyhogy jó néhány percet már be sem találtunk egyébként. Tekár, Bancsú. És hát Hornyák, aki ma például nem játszott egy percet sem, kifejezetten jó percei voltak a szlovének ellen, ott áll a kispad mellett, az ököl az égben, és örül természetesen ő is a sikernek. 30-25. Kedves nézők, elkezdődik az utolsó perc a magyar válogatott negyed döntőjében. Zúgó vastaps a Phoenixben. Hallgassák csak. Kácsor. Gól! A magyar junior VB meccs, akkor nem maradhatunk Kácsor bombagól nélkül. Nehogy már szívére vegye, hogy nem volt egy túlságosan nagy gólja a mai napon. 31-25. Bancsú. Tekár. Petrus. A teljes magyar csapat ugrál a kispad mellett. Ha bement, akkor hadd vigyék ezt a gólt. Valószínűleg ez lesz a végeredmény. Még Kluiber odahajítja Kelemennek. Azok után, hogy nagyon-nagyon mélyen volt a magyar válogatott az első félidőben, harcolt egy óriásit. Játszott egy óriásit a második félidőben, és a második 30 percben lemosta a pályáról Romániát, és 31-26-tal bebiztosította a helyét a legjobb 4 között, ahol majd vagy Dániával, vagy Dél-Koreával játszik péntek este 8 órakor. Én köszönöm szépen a figyelmet, viszont hallásra. És nézzék, a világ a legjobb 4 csapata között a magyar junior válogatott itt a Phoenix csarnokban a világbajnokságon 3 gólos hátrányból fordított a magyar válogatott.
nagyon úgy tűnik, hogy második félidő specialista ez a csapat. Miért? Igen, úgy tűnik, hogy az első félidőben mindig egy kicsit felmérik a terepet, kicsit tapogatóznak, tapasztalatot szereznek, és ezeket a élményeket feldolgozva a félidőben, a szakmai stábban megbeszélve, a második félidőben képesek arra, hogy kijavítsák a hibáikat, és ilyen fantasztikus második félidőt produkáljanak, mint a románok ellen. A hangulat pedig szintén fantasztikus, egyszerűen leírhatatlan, ami itt van a főnök sarnokban, és közben látjuk Kácsorékat, ahogy ünnepelnek, hát tényleg nehéz szavakat találni. Se perc alatt ledolgozta ezt a hátrányt, amit összeszedett a szünetben a magyar válogatott, és persze kellettek a kapus bravúrok is, és látható Bino Buglárka arcán, hogy meghatódott, voltak örömkönnyek úgymond. Igen, ahogy Pálinger Katalin a fél időben is említette, jó kapus teljesítményhez azért az is kellett, amit most láttunk, hogy keményebbé, agresszívabbá vált a védekezésünk, mélységbe feljebb jöttünk, időbe faltoltunk, tehát nem tudták az átlövéseket olyan hatékonyan kivitelezni, és persze ott volt Bino Boglárka, és ahol lennie kellett, fogta a kötelezőket szépen. És hát a küzdeni tudás is hihetetlenül dicséretes, és úgy látszik, hogy mentálisan is nagyon-nagyon alaposan fel vannak készítve a lányok. Igen, számomra ez egy nagyon szeretető és szimpatikus kis társaság. A többségét egész kicsikor óta ismerem ugye a pályáról. Nagyon jó kis játékosokká fejlődtek, és így van a csapat szellem mindenek felett. Látszik, hogy nagyon együtt van a társaság. És mit szólsz a gyors középkezdésekhez, a gyors gólokhoz, és ahhoz, hogy a románok nem tudtak visszarendeződni a második félidőben sem? Játékával nem nagyon szeretnék foglalkozni, mert nem biztos, hogy szimpatikus lenne a véleményem. Akkor beszéljünk az előzőket. Így van, beszéljünk arról, hogy ezt nagyon-nagyon jól tudjuk, és én nagyon bízom benne, hogy az elkövetkező két mérkőzésen se felejtjük ezt a taktikai elemet, és bőszen fogjuk gyakorolni, hiszen nagyon jó befejező szélsőink vannak, úgyhogy csak így tovább. És a végén egy selfie Fodor Csengével az élen. Most pedig hallgassuk meg, hogy hogyan is értékeli, hogyan látja ezt a óriási diadalt Golovin Vladimir. Gratulálok ez a győzelem, ez hiszem, hogy minden ott van ezen a mezen, ami látszik ezen a mérkőzésen. A vége nagyon-nagyon sima volt, de küzdelmes és nagyon-nagyon kemény mérkőzés volt. Nagyon-nagyon kemény mérkőzés volt. Igazából biztos, hogy amíg nyilatkoztak a lányok, hogy érméért jöttek, és az a mérkőzés biztos, hogy óriási teher volt. Mindig valahogy még előre léptünk, de utána már megint, hogy huha, ha nem sikerül, az első fél időre volt jellemző. Az öltözőben beszéltünk, hogy ha érmet akarunk, akkor el kell felejteni ezt. Csak a meló, semmi más. A második fél idő. Hát sajnálom, hogy nem szép játék, de eredményesen zártunk ezt a mérkőzést. Nagyon gyorsan sikerült fordítani a második játék részben. Talán 4 perc alatt sikerült megfordítani ezt a 3 gól különbséget. Hát ha akarsz előnyt szerezni, meg lelki erőt valahogy feltámasztani, az így kellett volna történnie. Ha azt a 3 gól nagyon sokáig maradt, mondjuk még második fél időn, 45. percnél, akkor nagyon nehéz. És azzal, hogy már átvettünk vezetés, ahogy mondod, 4. percbe, igazából a lelki felőnybe kerültek a románok fölött. Gratulálok a győzelemezés, jó pihenést! Nagyon szépen köszönöm! Gratulálunk mi is, szélső játékunk hihetetlenül eredményes volt Faluvégivel és Mártonnal. Faluvégi Dorottyának ez volt a legjobb meccse a világbajnokságon. Igen, nagyon szépen szállt be a mérkőzésbe, gyakorlatilag a román kapus nem tudott vele mit kezdeni, egy rövidet hagyott ki neki, de azt is szerintem nullaszögből vállalt el mindent, amit lehetett, értékesített. Én felírtam magadnak, hogy 23-20-nál lett meg a meccs, a második fél idő 17. percében, Márton góljánál, akkor mintha feladták volna a román. Nem mintha, hanem feladták, tehát mint említettem, nem éppen nyelték el a szimpátiámat a játékukkal, de mondom, mi ezt mi nagyon szépen kihasználtuk, a fegyelmezetlenségeiket. Ha már említettük az imént Csibét, vagyis Faluvégi Dorottyát, ő következik. Hát végre megérkezett az a mérkőzés, amit szerintem nagyon-nagyon vártál itt a világbajnokságon, mert most parádésztár remekeltél egész végig. Próbáltam úgy megélni az előző meccseket, hogy az, hogy nem jöttek ki a labdák szélre, vagy nem éppen úgy tudtam koncentrálni, az majd végére össze fog állni, és úgyis akkor profitálunk, hogyha a csapat minden része hozzá tudja rakni. Bíztam benne, hogy majd eljön az a rész is, amikor a szélre lesz a nagyobb hangsúly, de ez mit sem számít, mert győztünk. Mi történt az öltözőben, amitől
ennyire másképp játszottatok a második játék részben? Ez nem az öltözőben dölt el az első félidő. Valamilyen szinten kellett nekünk, hogy érzékeljük azt, hogy nem adják ingyen ezt a négy bejutást. Ezt mindenki szerintem realizálta magában, nem kellett ehhez volna semmi különöset mondjon. Nagyon gratulálok a győzelemért. Köszönjük szépen! Tiétek, Oli! Köszönjük szépen! Nem tudom, hogy mennyire volt zavar az, hogy a lányok 13 percig a második félidőben nem nagyon látták az eredményjelzőt, nem tudták, hogy hanyadik percben járnak. Akkor tulajdonképpen, akkor zárkoztunk fel, akkor egyenlítettünk, tehát őket nem billentettek ki az egyensúlyból. Igen, én itt a fél időbe állva azon gondolkodtam, engem játékosként zavarna-e vagy nem. Én azt gondolom, hogy engem zavart volna, mert ugye hozzá vagyunk szokva, hogy folyamatosan kontrollálni tudjuk, de úgy néz ki, hogy a negatív, a mínusz előjelű gólszámot, hogy nem látták a lányok, ebből most ők nagyon jól jöttek ki. Tehát lehet, hogy ez is egy jó dolog, hogyha az ember nem mindig látja, hogy mi történik körülötte, csak megy. Most pedig az egyik legjobb állásunk következik, Pásztor Noémi, valamint Szekeres Péter. Köszönöm szépen, elképesztő volt, hogy a második játék részben elkezdted megfordítani a hátrányt, és ebből előnyt kovácsoltunk, és megvolt a vezetés is. Félelmetes jól játszottál, gratulálok. Köszönöm szépen, de azért ez a csapat érdeme. Tényleg nagyon jól küzdöttünk a második fél időben. Sajnos az első fél idő nem úgy alakult, ahogy szerettük volna, de örülünk, hogy sikerült végül megfordítanunk ezt a meccset tényleg, és nagyon boldogok vagyunk, hogy ott vagyunk a legjobb négyben. Gratulálok, ez volt az a szünet, ami nagyon jókor jött? Igen, nem kaptunk igazából más új taktikai információt, ugyanazt beszéltük meg, mint az első fél időben, de a második fél időben ezeket sikerült is megvalósítanunk. Nagy kő esett le most a szívetekről, hogy a négy között vagytok és legyőztétek itt Romániát. Igen, ez így van. Ugye két évvel kiestünk a négybe jutásért, egy meccs volt, amin kikaptunk, és így ötödikek lettünk, de most nagyon boldogok vagyunk tényleg, hogy hazai pályán sikerült benn lennünk a legjobb négyben, és reméljük, hogy egyre tovább menetelünk, és minél jobb eredményt érünk el. Gratulálok nektek, jó pihenést, és ünnepeljetek egy picit, mert hát még nem derült ki, hogy ki lesz az ellenfelünk a legjobb négy között, vagy Dánia, vagy Korea. Én innen búcsúzom, ennyit már ebből a fajtából. Köszönjük szépen, mi pedig köszönjük szépen az élményt a magyar junior válogatottnak, a négy között ott van Magyarország. Erikának köszönjük szépen a szakértelmet, kedves nézőink, nézzenek minket pénteken és este 8 órakor, akkor lesz az elődöntő, és nagyon bízunk benne, hogy tényleg bármi megtörténhet ez a VB-n, és ott lesz a fináléban a magyar válogatott. Szurkoljanak továbbra is a magyar lányoknak, és nézzék továbbra is az NB Sportot. Viszontlátásra!